Az EFOP 1-1-1-15 projekt keretében országszerte több, mint 13 ezer munkaképesség csökkenéssel élő embernek tudtak már segíteni az elhelyezkedésben és a munkavállalásban az elmúlt 5 év során. Daci Péter, a megváltozott munkaképességű emberek támogatása projekt szakmai vezetője részleteiben ismertette szerkesztőségünket a munkaerőpiaci összefüggésekről. Az EFOP 1-1-1 megváltozott munkaképességű emberek támogatása projekt, az 6 éve működik, országosan 40 helyszínen állunk a megváltozott munkaképességű személyek rendelkezésére, és a projekt célcsoportjában olyan egészségkárosodással vagy fogyatékossággal élő megváltozott munkaképességű személyek tartoznak, akik komplex minősítésen átestek, és jogszabály alapján megváltozott munkaképességű személynek minősülnek. Az ügyfeleink többségét olyan személyek alkotják, akik álláskeresésben nehézségekkel küzdenek, vagy olyan akadályok miatt nem tudnak elhelyezkedni, amelyeknek a megoldásában tanácsadó munkatársaink próbálnak segíteni az ügyfelek számára, hogy minél hamarabb vissza tudjanak lépni a munkavilágába. Az említett tervezet elsődleges célcsoportjait a B1, B2, C1, C2, D és E komplex minősítési kategóriába sorolt megváltozott munkaképességűek alkotják. A megváltozott munkaképességű személyek támogatása projekten belül a projekt feladatai kifejezetten megváltozott munkaképességű személyek fejlesztésére, másrésztről pedig a megváltozott munkaképességű ügyfeleinket foglalkoztatni képes munkaadók meggyőzésére, az ő igényeiknek a becsatornázására irányul. A projekt célja az tulajdonképpen a megváltozott munkaképességű személyeket alkotó munkaerőkínálat és a megváltozott munkaképességre irányuló munkaerőkeresletnek az összehangolására irányul. Tulajdonképpen a célunk az, hogy a kínálatot feltárjuk, bővítsük, fejlesztjük, a keresletet, vagyis a munkaadók igényeit pedig becsatornázzuk a projektbe, és a kettőt összekötve minél több megváltozott munkaképességű embernek segítsünk az elhelyezkedésben. Az érték vagy portál használata segíti az esélyteremtést és szemléletformálást, lehetőséget nyújt a célzott információgyűjtésre, valamint a regisztrált felhasználók számára teret biztosít az ingyenes online álláskereséshez, toborzáshoz, növeli a munkaerőpiachoz való hozzáférés és a megfelelő munkakör megtalálásának esélyét. Mi már egy 6 éve működő program vagyunk, országosan közel 20 ezer, pontosan 19.600 fő megváltozott munkaképességű személyt vontunk be a programba. Kalocsán összességében több mint 317 fő került a projektbe bevonásra, viszont ezeknek az ügyfeleknek a döntő többsége már kilépett a programból. Összességében 118 ügyfelünknek segítettünk támogatott foglalkoztatásra az elhelyezkedésben, és 139 ügyfelünk volt, aki támogatás nélkül tudott elhelyezkedni, tehát ebből a 317 ügyfélből körülbelül 250 megváltozott munkaképességű személynek a foglalkoztatását tudtuk elősegíteni a program részvétel alatt. Adminisztratív asszisztensi munkakörökön kívül bolti eladói vagy kereskedői jellegű munkakörök szerepelnek a program keretein belül.